Na hello, sziasztok, Mizse vagyok újra, itt veletek. Újra a Manhunt beteg elborult világában vagyunk, abba fogunk megint barangolni. Immáron a harmadik pályára fogunk majd visszatérni, ahol az előző videóban ugye félbeszakítottuk. Közben megmutatnám, hogy van itt a főmenüben olyan, hogy bonus features. Ezek ilyen eldugott, ilyen kis kiegészítő dolgok, amiket a pályák teljesítéséért kap az ember tulajdonképpen. Ugye az első két pályáért itt vannak a bónuszok. Ezek ilyen leírások tulajdonképpen, illetve cikkek. Itt a bandákról mesél igazából, hogy ez a bohóc banda, ezek ilyen nyomorultak, olyan gecik, nagyon betegek. Itt pedig a szokásos állarc variációikról láthatunk egy képet. És igazából egyelőre ennyi. Tehát ahogy én ezt így észrevettem, ezeket pályánként adja meg nekünk a játék. Úgyhogy menjünk is elébe a harmadik pályának. Folytassuk, azt mondja, hogy door way to hell. Ja, ez az előző pálya volt, igen. Itt írja egyébként lent alul, mindjárt mutatom itt, hogy complete vagy pedig in progress. Na most, hogyha complete-et ír, akkor nyilván akkor készen van a pálya. Hogyha viszont in progress ír, akkor még nincs kész a pálya, tehát azon a pályán vagyunk. Tehát ez most azt jelenti, hogy ez a door way to hell, ez már kész van fétis módon. Ekkor lett utoljára mentve. Április 22-én, 10 órakor. Hát fél 10, fél 11. Jó, akkor folytassuk onnan, ahol abba hagytuk. Ezt a kis bejátszást ugye láttuk az előző videóban, a legvégén. És itt hagytuk abba tulajdonképpen. Tehát most kikerültünk abból a basementből, ahol azt az előző ideátor patógörét megvubliztuk. És most itt vagyunk, Bronx, ugyanolyan sötét utcáin. Ez hogy? Wow, igen, az nagyon jó. Szóval a játékban most feteztem fel, hogy ezt viszont nem árultál nekünk a játék, hogy van egy olyan feature is, hogyha egyszerre megnyomod a jobbra meg a bal gombot, akkor megfordul. Csinál egy ilyen tripla csavarszaltót, ilyetni, figyeld! Figyeld az idiótát. Nagyon jó. Na, vegyük fel ezt a zöld zacskót, mert ez szép. Meg lehet rugdosni a kukákat így, és akkor ide jön ez a buzi. Úgy, de bújjunk el, mert ide jön ez a buzi, várjátok. Aha, már jön is. Hát, oda szépen elkapjuk mindjárt a seggét. Így fogjuk elkapni. Nem? A kurva anyádat! Akkor befutunk ide, és akkor itt elbújunk a sötétségbe. Szuper! De hát, elbújtam. Persze, a piros zacskó geci fejed az olyan ijesztő. Na jó, elég volt, srácok, megbaszom a száját a crowbarral. Anyádat! Te buzi! Jó, akkor fussál. Lehet, hogy nem zacskózunk a legvégén. Sok lesz már ez a... ideátor. Jó. Még egyszer megpróbáljuk a zacskót. De most már pirosra a kurva anyád. Gyere ide! Ezt figyeljétek, na így kell jó a zacskóval pofoszkodni, látod? Hátulról elkapott, aztán jó, belebaszol hármat a pofájába. Csak viccelek, nehogy tanuljatok ebből a szarjátékból, ez egy hülyeség. Na, ennek ilyen szar kis baseball zütője volt, ez nem kell. Kicsi verzió ugye ennek a szép nagynak, majd fődugok a picsájába ennek a főszerkesztő úrnak. Igen, ez evidens, hogyha leesel valahonnan, akkor az hangot generál, tehát ez hangos, hogyha leesel valahonnan. Most beugrottunk ebbe a fürdőszobába, ami nagyon szegényes, mert láthatjátok, hogy a budinál még ajtó sincs, tehát úgy kell kulálni, hogy itt a haveroddal közben így amúgy szemezel, amíg ő tusol. Látjátok? Ja, nem tusol, húgyozik mondjuk, vagy kezet mos. Szárítja a kezét, meg ott kulázol, gondolj bele, milyen jó. Tudsz neki közben mutogatni.
Anyádat. Ja. Ja, igen, feszítővasat akartam még bemutatni, hogy azzal miket lehet művelni. Amint hátra visszaindul a helyére, megmutatom. Már indul is, megyünk mi is utána. Jó. Nézzük a sárgát, mert most csak arra van idő, szépen hátulról bele. Azt a kurva, ez letépte a fej. Olyan volt, na mindegy. Hát akkor hátulról a nyakába, azért ez is kellemes. Mi a szar ez? Ez egy reklám. Jó, ez a Bronx reklámja, tényleg, de már tudom, már Bronx sötét utcája, oda van írva. Na, fölveszünk a befőtöt, aztán megyünk tovább. Szépen lassan. Ennek a buzinak is feszítővasa volt. Jó. Úgy rémlik, hogy itt pedig volt még egy majom. De nem, még sincs. Jó, szerencse. De még, ja, tudtam, hogy itt van még egy köcsög. Fussá, buzi, fussá. Hátulról elkapjuk, megpróbáljuk pirossal, megmutatom, milyen az a piros. A kurva nyelve. Ne forog már annyit, mi vagy te, English Pir? Te nézd meg! Ki kell várni, mert ez egy köcsög. Ki kell várni. Így. Ez most jó lesz. Ez most meg lesz. Piros, gyerünk! Hát az anyádat miért nem baszott szájba? Oda nem szabad rámenni, mert az zajos. Az a kerítés. De hát árnyékba vagyok! Faszom belé. Anyád, két utcányival odébb van. Zsákfejű geci. Várjatok. Minden hátulra pirossal mondom. De ez egy... seggfej. Come out, wherever you are. Piros, piros, gyerünk már! Ez az, itt a piros. Hátulról a gerincében megcsapoljuk. És aztán pedig azt a kurva még az agyvelejébe is belerakjuk. Tek jó. Na menjünk tovább, mert megérdemelte ez a buzi. Ez a mocskos homoszexuális, bocsánat, nem akarok ilyeneket mondani, hogy buzi. Igen, itt lehet látni, itt van még egy ilyen lakatos gecis fasság. Ezeket egy szép basszuk, ezt is nagyon jó. Ilyen szép halkan. Tovább menjünk erre a házba. Látjátok, itt már fényre sem volt ide pénz, szóval nagyon lelakott ez a hely. Mi? Mi? Basszus, most lemaradtam. Igen, most valamit elmagyarázott, hogy olyan lehet még... még halkan kinyírni őket. Aha, így, igen, persze. A sarokon keresztül, hogyha így ide lapolunk. Akkor így, bum! Így lehet neki adni egy tockost. Csak ezt most picit beszoptam. Mert nem így akartam ám. Hol van már a gyárnyék? Itt van, szuper. Meg is vagyunk. Nézd meg, tudja. Jó van, örülj neki. Én is örülök neki. Örülök a sikerednek. Sárgával pedig... A sárga az csak így, ja, azt már láttuk, azt az ilyen. De kitépi az ütőerét. Nagyon jó. Menjünk tovább. Eltapusunk közben néhány patkányt. Itt egy savpont van? Nincs. Akkor most egy gyorsan fölveszünk. Bocsánat, közben elmászok a szar. Jó. Azt mondja, hogy... Sárga... Ja, ez olyan... Igen, most mondja, hogy vannak egyébként téglák is, vagyis ilyen sárga gecik, mint például a tégla, amit el lehet dobni, és akkor oda mennek megnézni, hogy mi volt az a zaj. Tök jó, hogy a földbe is lehetne bele baszni, de azt sajnos nem lehet.
Viszont az a baj, hogy nincs befőttünk, közben meg éhesek vagyunk, de gecire. Nézd meg, észrevesz, mert őnek ilyen éjszakai geci látója van. Az árnyékon keresztül is lát, még mindig, jó. Itt is árnyék van, mégis lát. Kurva anyját is megbaszta már. Jó. Szuper. Most hogyha így... Jaj, gyere már ide. Sőt, nem is ezzel kéne, nem baj, most már ez van a kezünkben. Így, bum! Állj, a kurva anyádat, akkor nem. Marad a baseball ütő, és akkor megvárjuk, még közelebb ér. Már jön is. Már jön is a buzi. De ne ide! Aha. Na, szépen fordulj meg. Nézz oda. Pirossal megregtelem. A kurva anyádat, hogy ez mekkora egy patkány? Oda, így. A verje mellé bebújjunk. Hát bocs, srácok, lehet ez most nem lesz piros. Nem, ez most sárga, nem baj. Tökön, bum, aztán pedig. Nem már nagyon megérdemelte. Viszont most még éhesebbek vagyunk, mint az előbb, úgyhogy nagyon kéne már az a befőtt. Nézd oda, szerencsére azt a guzit is megtaláltuk. Nem sikerült elbújni, jó? Nem, itt sem lehet elbújni. Itt már igen, itt már sikerült. Haha, a fog geci körbe! Haha, átment rajtunk. Jó van, ügyes vagy. Semmi baj, gyere vissza. Akkor ne gyere vissza. Igen, ott van a haverod. Oh, man. I told you to watch this guy. Get. Piros, gyerünk. Ez az. Hátulról megfojtja, és a kedvencünk a szétbassza az agyát. Kék zacskó fejű. Na hát itt most már tömegsír lesz, gyerekek. Lassan már egy gyufa is elég lesz, meg egy kis izé. Benga. Közben ez a buzi mindig elmozdul. Kurva anyádat, földhöz foglak baszni, én érzem. Na, keresünk halad befőttet. Nagyon kell már. Mert tisztára lefogytunk, annyira éhesek vagyunk. Most erre meg mi van? Nem biztos, hogy én erre el akarok jönni. Ez az, befőtt, szevasz! Na, hát most már a haverunkkal is találkoztunk. Jó, nézzük meg, mi van lent. A basemet. Nézd meg ezt a játékot! Na most meg kettőt is ad. Ja igen, mert itt van egyébként húsos, meg zöldséges halad befőtt, igen. Ezért van itt most kettő, mert ez itt egyébként a spice. Jó, de az most nem kell ennyi minden nekünk, most nekünk ennyi elég volt. Nézzünk körbe, még itt is van befőtt, hát ilyen nincs, most el vagyunk kényeztetve, nézd meg, el fogunk hízni rendesen. Oké. Okay. Ja, ott le lehet menni a basementbe megint. Ott már jön is fel a nyomorult, jó? Megvárjuk, meg megfordul. Ja, elmentem. Ha még sokáig forogsz, tényleg agyon baszla. Jó, azon vagyok. Szépen pirossal be akarok nyúlni az agy velejébe, így. Bum! Megcsapoljuk a gerinc folyadékot, aztán pedig az agy belejébe is belenézünk. Pont így. Hát ennek is üres volt, nem baj. Még egy befőtt. Hát tényleg el fogunk hízni. Gyerekek? Nézzétek, itt már plafon sincs. Kész, ennyi volt. Itt már beomlott az egész. Jó, hát akkor ez ennyi volt, akkor megyünk tovább. De menjünk oda. Szétbosszuk ezt is.
Jó, de mentünk egyet szépen. Mert mint mondtam, nem adja össze, tehát hogyha ezt felveszem, akkor még mindig csak egy savpontunk marad. Ez pedig nem jó, de akkor legyen már több egyszerre. Itt van még egy ilyen viszkis üveg. Ez ugyanolyan eldobható, mert ez is sárga. Tehát a színekkel azt jelöli, hogy milyen fajta fegyver. Most eldobjuk, vagy fölveszünk ezt, mert ezt, hogyha eldobjuk, akkor össze is törik, talán még nagyobb zajjal is jár. De egyébként nem, szerintem ennyire nem részletes a játék, de itt már úgy látom, hogy itt már boros pince is van. Ide hozzák az illegálisan beszállított becsempészett borokat. Ott lehet látni egyébként a szállítólevelet ezen a dobozon. Itt van a hátulján. Csak pont úgy van rakva, hogy ne lehessen észrevenni. Ezt a buzit hátulról megfugizzunk mindjárt. Gyere ide, állj meg! Lesz-e itt van action? Na jó, ezt már kicsikét kezdem unni, szóval átváltok már a pirosra inkább. Itt már megint annyira sok volt a szemét, hogy föllógatták ide. Egyébként ez nagyon praktikus, és... Szóval praktikus, mert itt a közepén gyújtanak egy tüzet, és meggyullad a többi is. Befőtt! Nem kell, ott befőtt! Igen, onnan jöttünk. Itt van még egy diátor, tök jó. De szépen bejön, megnézi a kukákat. És mindjárt észreveszi a haverját, szóval sietni kellene. Gyorsan piros. Ez az! Kifessük az agy velejével a falat. Ide nézzetek, ez a fal mindjárt piros lesz. Figyeljetek! Ott a piros, látjátok? Hova lett? Ott van. Mindjárt lepa. Leesett az atya. Hello. Azt hiszem itt valaki meghalt. Nem a haverod? Nem, ezt eleszel mindjárt. Festegessünk még pirosra dolgokat. Úgyis piros a feje. Piros zacskó fejű. Ott, az oszlop is piros lett, tök jó. Na hát ingyen festék, hát kell lennél jobb gyerekek. Jobb, mint a héra. Jobb, mert ott marad a falon. Hello. Itt futkorászik egy idiátor fejű. Nem lehet fejbe baszni ezzel? Tök jó lenne. Nem, én nem vagyok itt. De próbáljuk már. Nem lehet ezzel fejbe baszni. Dehogy nem. Nem én voltam. Dehogy is nem én voltam. Okay. Most már ezt is tudjuk. Most próbáljuk meg úgy, hogy így hátulról. Nem, hátulról nem lehet. Anyád. Nem baj, volt itt hálat befőtt elég. Mindjárt elkapjuk ezt is, várjatok csak egy kicsikét. Lehet ez most csak sárga lesz. Nem. Szerencsére elég hülye ahhoz, hogy piros legyen. Bum! Hát, ezzel most annyit nem festettünk sajnos. Pocsékba veszem. Pocsékoltunk egy tökéletes festőanyagot. Ez vissza kell váltani, tehát látjátok itt most baseball az ütővel nem tudom áttörni, hiába van a kezembe. Át kell váltani feszítővasra, és azzal lehet át erőszakolni magunkat ezen a szalon. Letörte a lakatot, nagyon jó. És átvezető, nézzük, mi történik. Get ready, boys, he's coming. Ezeknek már fegyverük is van. Ajaj. Igen, ez a majomarcú verébgecinek az emberei.
amelyik videóz minket közbe. Ezek a Raccoon City gecik. Megint nem voltunk 10 perc alatt, minden most már le is van szarva, ezek után a pályák után már valószínűleg nem is lesz egyet. Sajnos leállt a felvétel, de pont búcsúzkodni akartam, hogy ez a pálya most ilyen lett, és köszönöm szépen, hogy megnéztétek újra. Erre rámentünk még egyet, ugyanúgy, ahogy az előző videó legvégén. Jól van, rámentettünk. Videó. Azt a kurva. Okay, you lip dick faggot. Ennek a buzinak akkora a nyaka, hogy nem fér rád a cédula. Move it! Kidob minket ez a mocsok, mert egyébként mondom, hogy ugye fölveszi ezeket a videókat, és minél szemetebb környékre akar minket vinni. Na, tehát akkor az előző pályának, igen, ennek pedig most kezdődne el a menete, viszont a videónk az már lejárt, ugye az előzőben, úgyhogy igazából csak ennyit akartam így megmutatni, illetve akkor elbúcsúzni, köszönöm szépen, hogy ezt is megnéztétek, hogyha igazán van még szabadidőtök, akkor nyomjatok egy lájkot vagy egy diszlájkot, ezeket rátok bízom, és hát akkor a következő videóban találkozunk, hát nagyon szépen köszönöm, akkor sziasztok!